mindenki, most láthatjátok, hogy készítem el a csontvás minkemet. Először felviszek az arcomra egy primert, ami hidratálja a bőrömet, majd a számat is hidratálom. Ezután egy alapozó szivacsal csontfehér színt applikálok bele a bőrömbe, aztán pedig fixálom transzparens púderrel. Fogok egy ceruzát, és megrajzolom a szemem körüli kontúrt. Korrektorecsettel pedig körbeszínezem a szemem, ügyelve a határra. Egy vékony ecsettel pontosítom a vonalakat. Szemceruzával pedig kihúzom a vízvonalat. Most ugyanezt a másik oldalon is elkészítem. Kész is, most pedig fixálom fekete szemhéjpúderrel. A szemem fölé egy effektet rajzolok, amivel egyedivé fogom tenni a sminkemet. Itt is vékony ecsetet használok, ügyelve a vonalakra. Az orromnál ugyanez a metódus, megrajzolom a körvonalat egy ceruzával, majd korrektor ecsettel kifestem. Vékony ecsettel pontosítom a kontúrt. A szám sarkából húzok egy vonalat, ahol majd a fogakat fogom megrajzolni, valamint az arccsontom vonalát. Szoftosító technikát használok, így szép elmosódott formát kapok, puha ecsetet használva. Ceruzával megrajzolom a fogakat, és a fogak éleit pedig egy kicsit elkerekítem. Ujjammal és egy applikátor ecsettel szoftosítok, majd a fogak közepére csontfehér színt viszek fel.
Az utolsó simítások a legfontosabbak. Kreativitásunknak ne szabjunk határokat, ennél a sminknél fontos, hogy kicsit minden el legyen dolgozva, és ne legyen mindenhol éles vonal. Szürke-fekete színt használva éleket rajzolok egy nagyon puha ecsettel. Most jöhet a fény. Fotón és videón is a fény kihangsúlyozza a fogazatot és az arccsontot. Először a fogakra, majd pedig az arccsontra viszem fel. Kész is. Köszönöm, hogy megnézted a videóm, remélem tetszett. Sziasztok!